Sziasztok! Beteg vagyok, és felkelt a tesóm, ő is beteg, és ő sem megy óvodába, én meg iskolába. Nem tudok menni, de azért megpróbálok titeket szórakoztatni, úgy, ahogy tudom. Vérzik az orra? Jó, nem. Oké, vérzik szerencsére. És volt egy kis magánügyünk, meg beteg is vagyok, ugye, és azért nem tudtam nektek videót csinálni, de most megígérem, hogy fogok. Mostanában. Tehát TikTokra próbáltam adni egy kis életjelet, és ez a szellemházas videó nagyon sokat kellett vágjak, mert beteg voltam, megpróbáltam nem kőhétselni, pedig kellett kőhétselni, nyilván az immunrendszerem nem bírja, meg vagyok fullva. Na, sziasztok!